Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Jó napot kívánok, én is köszöntöm a nézőket. Hát ma nem egy vidám téma apropóján beszélgetünk, ugye múlt héten kedden robbant a bomba Karcagon. A Kumediátor utazási iroda igazgatója, vezetője, tulajdonosa eltűnt családjával együtt. Mit szólt az első hírekhez, amikor értesült róla? Döbbenetes volt, tehát megmondom őszintén, hogy az ember először el sem akarta hinni, hogy ez Karcagon megtörténhetett. Ugye olyan személyekről van szó, akiket ismer az egész város, tudjuk, hogy mivel foglalkoznak. Ehhez képest egy, tudom, hogy szokták mondani, 180 fokos fordulat volt, vagy egy megdöbbentő élmény, hogy hát olyan tevékenységgel is foglalkoztak, amire semmiféle engedélyük vagy felhatalmazásuk nem volt. Tehát azt gondolom, hogy ez mindenki számára azért el kell, hogy gondolkoztató legyen, mindenki azért kellő óvatossággal viszonyuljon azokhoz az emberekhez, akik pénzzel foglalkoznak, vagy pénzt kezelnek. Még olyan emberekről is kiderülhet időnként, mint hogy a példa is bizonyítja, hogy rossz szándékkal nyúlnak pénzhez, mások pénzéhez, akikről ezt korábban nem feltételeztük. Teltek a napok, eljutottunk egészen a múlt hét péntekhez, amikor is Vadai Ágnes demokratikus koalíció képviselője, aki egyébként karcagi születésű, ő az egyik tévécsatornán arról nyilatkozott, hogy ha jól emlékszem, óriási pert akaszt az ön nyakába. Azt kérdezte Vadai Ágnes, hogy önnek volt-e befektetése, vagy van-e befektetése ennél az utazási irodánál, ennél a Zug Brokernél, illetve tudott-e arról, hogy mi folyik itt Karcagon? Hát először is hagyj rögzítsem le a tény, hogy soha semmiféle befektetésem vagy megtakarításom ennél a Kommediátor névű cégnél nem volt, tehát ezt határozottan vissza kell utasítanom. Másrészt azért azt is szeretném elmondani, hogy Vadai Ágnes nem teheti meg, hogy hülyének nézi a karcagiakat. Tehát aki ebben a városban élt, itt dolgozott, vagy a városhoz kötötte bármilyen dolog, az nagyon jól tudta, hogy Vadai Ágnesnek egyébként a korábbi kampányait kik segítették. Hát nézzük meg, hogy hol tartotta a rendezvényeit, nézzük meg, hogy azok a jeles MSZP politikusok, akik a városba jártak, azok egyébként hol tartottak lakossági fórumot, hol találkoztak a választóikkal, vagy a saját párttagjaikkal. Hát elsősorban a Fehér Hollóban, abban az épületben, amely egy olyan üzleti csoporthoz tartozik, ahol egyébként a Kumediátor most szintén üzemeltet hotelt és éttermet. Tehát én azt gondolom, hogy ezt letagadni nem lehet, ezek tények. Másrészt azt is nagyon jól lehet tudni, hogy ugye ez a csoport nem csak politikai jellegű támogatást adott Vadai Ágnesnek, hanem véletlenül más jellegű támogatást is. Erről persze nincs konkrét információnk, de hát amikor az ember végigment annak idején Karcagon és minden egyes villanyoszlopon egy bizonyos képviselői plakátot látott, több mint 68 ezer forintért darabját, akkor azért tudhatta valaki, hogy ez bizony több millió forintos kampány volt. Tehát amikor én a 2002-es választás után az állami számvevőszékhez fordultam, hogy ezt vizsgálják ki, akkor ezt megalapozottan tettem, mert az a reklám kampány, ami akkor 2002-ben itt folyt a városban, az mondom millió forintokat jelenthetett valakik számára, mármint kifizetés szempontjából. Tehát ezt mindenképpen rögzítsük azért. Nyilvánvaló, hogy ilyen helyzetben a politika mindig rákap a szituációra, azt mondhatnám, hogy a szerencsétlen emberekre is, de ez most nem a legfontosabb dolog. Itt most segíteni kell ezeknek az embereknek, ezeknek egy nagy részét megtévesztették, talán kevesebb volt az, aki tudta vagy sejthette, hogy itt valami illegális jogszabályellenes dologról van szó. Itt vannak olyan élethelyzetek valóban, akiknek a utolsó megtakarítása volt ennél a cégnél. Az a feladat szerintem most elsősorban, hogy ezeknek az embereknek valamilyen segítséget tudjunk nyújtani. Árulkodónak tartom egyébként, hogy hát olyan ügyvédek jelentek meg nagyon hirtelen az ügy körül, akik valamilyen politikai szervezethez köthetők vagy kötődnek, áttételesen is, két irányból, egyrészt szélső jobbról, másik a bal oldalról. Hát mindenkinek azt tudom csak javasolni, hogy maximális óvatossággal döntsön arról, hogy melyik ügyvédet kéri meg a érdekei érvényesítésére, mert bizony nagyon sokszor nem csak egyfajta ügybuzgalom jellemzi a feladatnak a végrehajtóját, hanem valamilyen politikai és anyagi haszonlesés is. Az ön véleménye szerint ebből az ügyből kifolyólag ön és Vadai Ágnes között lesz-e per? Valószínű, igen. Én is arra készülök, hogy rágalmazás és becsületsértés miatt feljelentsem Vadai Ágnest. Eddig azt kell mondanom, hogy ami perem Vadai Ágnessel folyt,
az elmúlt években, azokat mindig megnyertem. Tehát én azt gondolom, hogy senki nem szeret pereskedni, senki nem szeret bíróságra járni, de amikor túlmegy valaki egy bizonyos ponton, és olyan rágalmazó, becsületsértő állításokat tesz, mint amit most Vadai Ágnes tett, azok ellen csak egy módszer van, a bírósági érdekérvényesítés, én is ezt fogom tenni. Beszélni fogok az ügyvédeimmel, és megkérem őket, hogy ebben a munkában majd segítsenek. A képviselőasszony bejelentette, hogy holnap kedden utcafórumot tart majd Gyurcsány Ferenccel Karcagon. Ehhez mit szól? Mi lehet ennek az oka? Mindig azt szokott kiabálni, akinek egyébként a, hogy mondjam, a legnagyobb oka lenne arra, hogy csendben maradjon. Tehát nem csak amiatt, mert ez az összefüggés volt, de én azt gondolom, Vadai Ágnes politikai tevékenysége miatt is jobb lenne, ha a képviselőasszony kicsit szerényebben viselkedne. Hát egy gondoljuk el, négyszer indult el parlamenti választáson, soha nem választották meg. Háromszor indult el polgármesterjelöltként, soha nem választották meg. Legutóbb 2010-ben, mikor Tiszafüred polgármesterjelöltjeként indult el, négy jelöltből a negyedik helyet sikerült megszereznie. Tehát képviselőasszonynak még demokratikus választáson soha nem sikerült mandátumot kapnia, sem polgármesterként, sem képviselőként. Más kérdés, hogy pártlistáról persze bekerült a parlamentbe. Azt gondolom, hogy ilyen alapon azért az embernek illene figyelembe venni azt, vagy tudomásul venni azt, amilyen megítélése neki egy városban van. Ha ő most ebből megint valami politikai hasznot kíván húzni, hát akkor lelke rajta. De még egyszer mondom, Vadai Ágnes az elmúlt években föl sem bukkant Karcagon. Most úgy érezte, hogy van egy ügy, aminek a kapcsán belerúghat néhány korábbi ellenfelébe, másrészt pedig talán valami politikai hasznot tud besöpörni. Az eddigi információk ismeretében az ön véleménye szerint Dobrai Sándorné egyedül követhette-e el ezt a cselekményt, bűncselekményt? Én nem vagyok nyomozó vagy rendőrhatóság, tehát egy bűncselekmény történt, ez teljesen világos. Ebben most folyik egy nyomozás. Egyébként a felügyelet, az MNB pénzügyileg vizsgálja, hogy pontosan mi is történhetett. Tehát ezt nem előlegezném meg, ezt majd eldöntik a illetékes hatóságok. Azt azért nehezen tudom elképzelni, hogy csak és kizárólag egy személy tudott erről az ügyről. Tehát mi karcagiak azért nagyon jól tudjuk, hogy milyen személyi összefüggések vannak Dobrai Sándorné mögött, mellett. Tehát, hogy mondjam, nem kell nagyon találgatni, hogyha valakitől majd megkérdezik egy tanul meghallgatás során, hogy mit gondol erről az ügyről, hogy kik azok, akik még esetleg segíthették Dobrai Sándornének a tevékenységét. Tehát ezt ma nyilván a hatóságnak ki kell vizsgálnia. Én a magam részéről annyit tudtam tenni, hogy mivel a turizmus területe felügyeletként hozzám tartozik, ezért amikor ez a botrány kitört, haladéktalanul elrendeltem egy vizsgálatot. A Magyar Kereskedelmi és Engedélyezési Hivatal végezte ezt a vizsgálatot, és a vizsgálat azt állapította meg, hogy szabálytalanul működik a turizmus területén a cég. A Kummediátornak a engedélyét visszavonták, tehát most turisztikai tevékenységet sem folytathat ez a cég. Még egyszer megkérdezem, aki esetleg a riportunk elejéről lemaradt, tudott-e ön arról, hogy itt ilyen magas kamattal befektetéseket lehet eszközölni, intézni? Nem tudtam, és még egyszer én is akkor megismétlem, hogy semmiféle pénzem soha nem volt ennél a cégnél. Nem tudtam arról, hogy ez az illegális tevékenység folyik, és hát most, mint képviselő, vagy mint kormánytag, az én dolgom is az, hogy lehetőség szerint azoknak a károsultaknak tudjunk valami segítséget adni, akik ebbe a helyzetbe kerültek. Ha jól tudom, akkor ma délelőtt a parlamentben is foglalkoztak ezzel a témával. Mi történt? A parlament mai ülésén Lukács László képviselő úr tett egy napi rend előtti felszólalást, amelyben a szokásos politikai gyakorlatnak megfelelően ellenzéki oldalról a kormány oldalt vádolta meg különböző dolgokkal. Erre a válaszoló államtitkár Tálai András úr megjegyezte, hogy hát Lukács László úrnak a ügyvédi irodája ugyanabban az épületben működik, mint a Kummediátor is működött. Tehát ha arról beszélünk, hogy kinek az orra előtt zajlottak ezek az események, akkor talán a Lukács képviselő úrnak is lenne miről beszélnie. Hát ebben tört ki egy komolyabb vita, és úgy tudom, hogy a házbizottság tárgyalni fogja majd ezt az ügyet még. Most mit tudna mondani a károsultaknak? Higgadtan, nyugodt fejjel gondolják át a dolgokat? Mi, hova fordulhatnak? Mikorra lehet ebből az ügyből valamilyen megoldás? Nehéz ilyenkor higgadnak lenni, mert egyrészt tényleg egy szégyenteljes eseményről van szó. Ezeket az embereket becsapták, átverték szó szerint.
másrészt pedig mégis valami tanácsot kellene adni az embereknek, hogy akkor hogyan tovább, hogyan tud a pénzéhez, vagy a pénz egy részéhez legalább visszajutni, vagy ehhez hozzájutni. Na most ilyenkor meg kell várni a felügyeleti vizsgálatnak a végét. Tehát az MNB ezt a vizsgálatot folytatja, tesz majd valamilyen zárójelentést. Ha megvan ez a jelentés, akkor meg lehet nézni, hogy az a vagyon, ami rendelkezésre áll a károsultak kifizetésére, az elegendő arra, hogy ez a kifizetés ez megtörténjen. Tehát ha most végignézem az eseményeket egy polgári peres eljárás után, a végén mégiscsak a károsultaknak a kárát meg kell próbálni megtéríteni. Nem tudom, hogy a cég milyen vagyonnal rendelkezik, nincs képem arról, hogy milyen befektetéseik lehetnek máshol. Sokan mondják azt, hogy talán ez a pénz meg is van még valamilyen számlákon, hogy ez Magyarországon meglévő számla, vagy külföldre kivitt számla, ezt is nehéz ma megjósolni, vagy megítélni. Úgyhogy én azt mondom, hogy most tényleg meg kell várni a rendőrségi és a felügyeleti vizsgálatnak a végét, hogyha ez megvan, akkor jobban látjuk, hogy mit is lehet ebben az ügyben még tenni. Köszönöm szépen, miniszter úr, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is köszönöm szépen. Kedves nézőim, már megköszönöm figyelmüket.